Sziasztok! Szervusztok! Újra itt vagyok, sokak örömeire. Itt vagyok, újra. Hát igen. Itt most meg fogom mutatni nektek, hogy bemutatom nektek, hogy mi a számítógép. Azonnal várjatok egy kicsit. Tehát bemutatom nektek, hogy mi a számítógép. Hát, aki nem tudná, hogy mi a számítógép, az írja be a keresőbe, írja be ide a Google-ba, írja be, hogy computer, pictures, ezt írjuk be, aztán keresse is, és akkor ilyen szép képeket fogunk kapni a számítógépről. Ugye, hát igen. Hát itt vannak ilyen képek a számítógépről, ez is, bocsánat, ez is egy szép kép a számítógépről, egy nagyon szép kép. Itt is van egy kép a számítógépről. Igen. Tehát akkor ez maga a számítógépnek a doboz, a doboz. Ez a fekete doboz, úgymond fekete doboz. A számítógépnek ez a dobozza. Ez az agya. Ebben van az agya. Ebben van a Winchester. Ebben van a Hard. Ebben van a merevlemez. Tehát ebben van a Winchester, a Hard, a merevlemez, a meghajtók, ebben van a RAM, a memória RAM, hát vannak benne még hűtők, kábelek, hát ilyesmik vannak benne. Igen, akkor nézzünk egy monitort, hogy néz ki egy monitor. Igen, hát itt van egy kép, itt egy monitorról. Igen. Lassan tölti be a képet, mert nagyon lassú a netem. Igen, na betöltötte. Hát itt ez a monitor lényegében, ez egy számítógép monitorja, aki nem ismerte volna fel. És ugye hát itt a billentyűzet, itt van a mouse, az egér. Hát nagyjából ennyi a számítógép. Vannak itt még szép képek, például az egérről. Itt egy szép kép az egérről. Ez ilyen egér. Ez látszik, hogy ez már ilyen lézeres egér. Ez is egy nagyon szép kép itten a számítógépről. Nagyon szép grafikus kép, igen. És itt láthatjuk, ahogy számítógépeznek. Tehát ez szerintem mindenki tudja, hogy mit jelent az, hogy számítógépeznek. Na, hát igen, szép képek. Akkor itt bemutatom, hogy mi van nekem itt az asztalon. Tehát itt az asztalon van, azt mondja, hogy pillanat. Igen. Pillanat ragasztó. Hát itt van az asztalom nekem. Igen. Ez itt a start menü. Igen. Ez a start menü, itt vannak a programok. Igen. Hát itt van a naptár, ez a naptár egy
programnak köszönhetően van itt az asztalon egy ilyen jó kis program, amit már én bemutattam nektek. Ugye? Hát akkor itt van, először bemutatom nektek a Bayes Flyer-t. Bayes Flyer. Ez egy nagyon jó lejátszó. Igen, ez ilyen filmeket játsz le. Nagyon jó lejátszó. Más nem is tudok mondani, csak úgy nagyon jó. Na, akkor itt van a Winamp. Itt van a Winamp. A Winamp-ben zenét hallgatunk a Winamp-ben. Igen. Igen. Hallatszik is, hogy megy a zene. Igen. Igen, ez a Winamp. Igen, hát ez a Winamp. Hát akkor mit vannak még itt van ez az Aura. Itt van ez a kis Aura. Ez azt tudja, hogy minden aurában hanggal jelez nekünk. Tehát minden aurában elmondja magyarul, hogy éppen mennyi az idő. Ez egy ilyen kis ügyes program. Na, hát mit mondjak még? Igen, itt van igen, itt van ez is, az InfraVM. Ez is egy érdekes program. Hát meg itt van a Total Commander. Igen, hát a Total Commander az egy ilyen tulajdonképpen egy Total Commander. Hát erről ennyit. Na hát akkor. Igen, mi van még itt? Mi is van még itt? Hát, igen, itt most megváltoztattam a háttérképet, mert nekem van egy ilyen ügyes programom, amivel tudom váltogatni, de a program saját magától is váltogatja a hátteret, úgyhogy nekem nem kell vele bajlódni. Itt látszanak a hátterek, ahogy változnak. Igen. Ja, oké, megértettem. Igen. Ja, oké, megértettem. Hello, szia, viszlát. Na, közben én itt telefonáltam egyet, ha nem haragudtok érte. Na hát a számítógép, hát ez a számítógép, ugye? Igen. Hát mint ahogy Ládási Feri is mondta, hogy Microsoft Windows rendszer. Microsoft Windows 95-ös. Nekem is Microsoft Windows-on van. Microsoft Windows. Igen. Na jó. Hát ennyit a számítógépről. Remélem és gondolom, hogy okosabbak lettetek. Sziasztok!